most már sokan nem vagyunk a csatornán. Köszönöm ezt a sok nézőt, de igazán nem kellett volna. Szóval lesz még egy kérdés felelet. Bencének van 3 legjobb barátja. Emese, Ádám és Vendel, de... És... Nekem is van egy barátom, akit úgy hívnak, hogy Kovács Zsolt. Úgy van a videós neve, hogy Zsolt Kovács. Iratkozzatok fel rá, de nem csupán iratkozzatok, nyomjatok neki lájkot, ha minden videójára én végignéztem az összeset, minden jó, csak az a BBBBBBBB. Ez nem annyira jó cím. Szóval Zsolti, ha ezt hallod, inkább mást. Szóval, igen, szerettem volna különbösen a videósoknak adni valami ajándékot. Zsédavnak, hát ha lesz több ilyen, hogy is mondjam, green, yellow, red videó, meg build battle, akkor mindképpen szeretném, kérem, könyörögve, és Nessájtól pedig kérje meg az egész csapatot, meg Lucky-t is, nehogy elhülyéskedje, ő csinálja a videót. Na, Nessáj, kérj meg minden focistát, hogy újra jöjjön össze a kis csapat. Bátyám, Essel, 7-es. Üvérrel, Jimmel, Kennennel pedig 6-os. És az 5-ös szintét nem tudom. Na, és hogy gondoljátok, megint megmutatom a karácsonyfát, csak nem tudok vágni, mert ez most tabról van. Többi nem tabról volt. Az telefonról. Ugyanarra vagyok bejelentkezve. Szóval... És kérem szépen videójáték Zsoltit, hogy csináljon még több, hogy is mondjam, meg egy gót szimulátoros videót. Mert szerintem azok nem is voltak olyan hülyék, de kérem. Mert ennek a videónak hamarosan vége egy perc. 1 perc van még hátra a videóból. Ez is 4 perces lesz, 47 másodperces, bla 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 bla. Szóval, ha Hidab is hallja még ezt, akkor legyen még több flashbombás videó. És ilyen telefonon akartam volna indítani zenét ez alá, de nem tudtam, ezért akartam valamivel kedveskedni. Nekem van egy olyan zeném, hogy Hype. Úgy kell beírni, hogy HYPE, és hozzá kötheted azt szó közel, hogy DISTO. Distó. Igen, és ezt a zenét hallgassátok végig. Nem rossz, nem jó, hanem közepes. Na, és izétől a KD csapattól kérném, hogy ha The Forestből lesz még több videó, akkor megkérném őket arra, hogy így csináljanak valamit a The Forest-tel, hogy csak úgy ki tudják játszani, tudjátok, mint a résszel, a kreatív módos résszel. Várjátok. Várcsak kérek. Szóval ezt hallani fogjátok, nem tudom, hogy felemond még a hangerő.
mert akkor nem fogjátok hallani. Pedig ezt meg szeretném mutatni. Ez jó volt. Ugye megnyugtatott engem, de van egy játék, amit én nagyon szeretem. Az a LOL, League of Legends. Töltsétek le, játszatok vele, és keressetek telefonotokra egy olyan alkalmazást, hogy LOL Buildek. Abba jelentkezzetek be, és ott tudtok találni idézőneveket. Az egyiket úgy hívják, hogy Emese, és GMS-e, nem E-vel, hanem 3-assal az elején. Szóval, na, ez egy kis beszélgetés, jó lesz? Ez már 5 percet tart, de amúgy nem is tudom. Nem vagyok biztos benne, hogy 5 percet tart, tehát hogy már elhagytuk azt az 5 percet. Így dobták is zenét, ez nagyon rövid lesz. Látjátok ezt? Igen, most kapcsolt ki a telefon. Örülök ennek. Na, köszönöm szépen, hogy végig hallgattatok. Sziasztok! Mor voltam. És ha tetszett ez a videó, nyomjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel, nekem tök mindegy. Sziasztok!